Sziasztok, gyerekek! Ma egy verses mesét hoztam nektek. Fazekas Anna, öreg néne őzikéje. Mátra alján, falu szélén lakik az én öreg néném. Melegszívű, dolgos, derék. Tőle tudom ezt a mesét. Őzgidácska, sete-suta rátévedt az országútra. Megbotlott egy kidőlt fába, eltörött a gida lába. Panaszosan sír szegényke, arra ballag öreg nénye. Ölbe veszi, megsajnálja, hazaviszi kis házába. Ápolgatja, dédelgeti, friss szénával megeteti, forrásvízzel megitatja, mintha volna édesanyja. Cilicica, bodri kutya mellé búvik a zugolyba. Tanultak ők emberséget, nem bántják a kis vendéget. Gyorsan gyógyul a gida lába. Elmehetne az őzbálba, vidám táncot ellejthetne, de nincsen hozzávaló kedve. Barna szeme bús, szomorún csüng a távoli hegykoszorún. Reggel bíbor napsugarak játszanak a felhő alatt. Este szellő ködöt kerget, dombok, lankák üzengetnek. Vár a sarjú, gyenge hajtás, gyere haza, gidapajtás. Könnybe lábad az ősz szeme. Ej, nagyon is visszamenne. Csak az anyja úgy ne várná, csak a nénét ne sajnálná. Éjjel-nappal visszavágyik. Hol selyemfű, puha pázsit, tarka mező száz virága ősztestvérkét hazavárja. Ahol mókus ugrabugrál, kopácsol a tarka harkály, vígan szól a kakuk hangja, bábot cipel szorgos hangja. Várja patak, várja szellő, kék ég alján futó felhő, harmadgyöngyös harangvirág. Vadárvácskák, kékek, lilák, öreg néne megsiratja. Vissza, dehogy, mégse tartja. Kiki lakjék hazájában, őz erdőben, ember házban. Kapuig is elkíséri, visszatipeg öreg néni. És integet, amíg látja, éj, boldogul, őzgidácska! Lassan lépd el, csendben ballag. Kattan ajtó, zörren ablak, onnan lesi öreg néne, kisgidája visszanéze. Haszontalan állatkája, egyre jobban szaporázza, és olyan gyorsan, mint a villám, fenterem a mohos sziklán. De a tetőn, hegygerincen megfordul, hogy búcsút intsen. Ég ágyon, rét, kicsi csalit, és mint a szél eliramodik. Nyár elröppen, levél sárgul, lepereg a vén bükkfáról, hóborul már házra, rétre, egyedül él öreg néne. Újra kihajt fű, fa, virág, nem felejti a kis gidát. Fordul a föld egyszer, kétszer, s zörgetnek a kerítésen. Kitekint az ablakrésen, ki kopogtat vajon éjjel? Hold ragyogja be a falut, kitárja a kicsi kaput. Ölelésre lendül karja, kis gidácska meg az anyja áldogálott. Beereszti, szíve dobban, megismeri. Őzmama lett a kis gida, az meg ott a gida fia. Eltörött a mellső lába,
Elhozta hát a kórházba, hogy szemével kérje, kérve kérje, gyógyítsa meg öreg néne. Puha gyolcsba bugyolálja, leszepegjen fiacskája. S köd előtte, köd utána, belevész az éjszakába. Gidalábát két kezébe veszi lágyan öreg néne. Meg is gyógyul egy-kettőre, felbiceg a dombtetőre, s mire tölgyről lehull a mak, a kicsi bak hazaballag. Mátrai falu széle, kapuban ül öreg néne. Nincs egyedül, miért is volna? Ha fú, ha fagy, sok a dolga, körülötte gidák, őzek látogatni eljönnek télen, nyáron, évről évre, fejük hajtják az ölébe. Falu népe is szereti, kedves szóval becézgeti öreg nénét, és azóta így nevezi, Őz anyóka. Piros pipacs, szegfű, zsája virít háza ablakába. Nagy köcsökben, kis csuporban, szivárvány szín, száz csokor van. Egyiket Gál Péter hozta, másikat meg Kovács Julcsa, harmadikat Horváth Erzsi, úttörő lesz valamennyi. Vadvirágnak dala párja, ének szótól zeng a háza. Oly vidám a gyereknóta, nevet, sír is őz anyóka. Mátra alján, falu szélén lakik az én öreg néném. Meleg szívű, dolgos, derék mese őrzi arany szívét. Gidára vár sós kenyérke, kalács, cipó, apró népre. Egyszer te is légy a vendége. Itt a vége, fuss el véle. Járatom délben a lépeget vélem, ha itt kocog én velem, hely paripám, hely paripám. Ott van a légben a kék ezüst ében, ott van az égben az én palotám, hely paripám. Ott van a csillagot virágzó réten, ott van az égben az én palotám. Lépem a téren, a járok a télen, a helyparibám, helyparibám. Ott van a légben, a kék ezüst ében, ott van az égben, az én palotám, helyparibám. Ott van a csillagot virágzó réten, ott van az égben, az én palotám. Szárnyal az égben a fejparipám, hely paripám. Ott van a légben a kék ezüst ében, ott van az égben az én palotám, hely paripám, hely paripám. Ott van a csillagot virágzó réten, ott van az égben az én palotám. Vágtat a réten, a vágtat a völgyben, a vágtat a hegynek a fejparipám, hely paripám. Ott van a légben, a kék ezüst ében, ott van az égben az én palotám, hely paripám. Ott van a csillagot virágzó réten, ott van az égben az én palotám.